Na, végre, na. Egyszerűen gyerekek, és sziasztok, ez itt egy újabb videó. Nem tudom, hogy sikerült ezt a készíteni, de nem tudom, hogy hanyatszorra próbálom már fölmenni ezt a részt és megmutatni ezt a kannibál várost, ami itt van. Ez GT5, mert valaki megkérdezi. Itt van. Ide eljöttek ez a keresztül, és látni fogjátok. Nem tudom, de mindig elérek idáig, fölveszem azt, hogy meglátom, és kikapcsol a kamera. Nem tudom az, hogy... Az Xbox is nagyon fura hangokat ad ki, hát én nem tudom. Meg a csávó gatyjában. Mondta, hogy van rajta gatyja. Hát én nem tudom. Ezen sincsen, csak gatya. Jó, nem tudom lökni. Leszoktam itt lökni. Egyszer volt majd felett. Na mindegy. Nem tudsz rögzíteni még. Na. Szóval azt mondjátok, hogy itt ja igen, itt van egy baseballütő ezen a szent helyen itt előtte. Itt ahol szoktak imádkozni reggel. Itt benne ebbe a templomba. Előről vannak fegyverek. Hú, sok fegyver. És ezek nagyon köcsögök. Ezek a kannibálok. Szóval azon, akit csak bírunk lelövünk. Mert nagyon buzik. Na most leállítom a felvételt, és majd visszajövünk a következő érdekességem, mert leáll ez a szar. Én meg gondolom, ezek is az illuminációs napjai, mert nem tudom, ilyen virágokat meg ilyeneket rajzolnak, ezek totál be vannak szívva. De a kapun is vannak, mindjárt mutatom. Amúgy így lehet bejutni. Meg ki is. Följössz erre, most kijutni pont nem itt. Osz, igen, lelőnek, kinyílnak a faszba. Kinyílnak a faszba, hogyha nem vagy nekik szimpi. Ha nem vagy nekik szimpi, akkor kinyílnak a retekbe. Na igen, látjátok. Na jó van, akkor következő illumináció cucca. Sziasztok, megint jövünk, csak igazából ezt is akartam kicsit mutatni, hogy azért. Tudjátok, hogy ez is van, mert hogy ez is itt van valahol. Azt nem tudom, hogy ez játék, de itt ez a kis kijelölt szar, ez az, nem? Ez az. Itt ez maradt. De menjünk tovább a következő illumináthez. Sziasztok! Itt vagyunk megint, ahogy láthatjátok, ott van ez. De ez nem tudom, mit akar jelenteni, gondolom valami torony hét tetején, van a szám. És át van húzva. Ez nem tudom, mit akar jelenteni. Én a kannibál falun gondolkodtam, ott van egy ilyen rádiótávol, és annak a tetején egy szám. Hát lehet az is. Igazából nem tudom. Nem tudom. De Frankly házában is találtam a régi házában illuminációt, de nem tudom. Nem nagyon értek az énekhez, de akkor most szevasztok végre.